Miklósra csak 40 kilométeres kerülővel lehet eljutni. Ledolgozhatják a tandíjas új rendszer a Tatabányai Főiskolán. És falpusztulás a sziget közben, kártérítést kérnek a régió horgászai. Jó reggelt kívánok, ez a Nyugat-Magyarországi Híradó Sopronból. Zsákfaluvá vált Dunaszent Miklós, miután novemberben egy kölcsúszamlás miatt le kellett zárni a faluba bevezető utat. Azóta csak több mint 3/4 órás kerülővel lehet bejutni a településre. Az önkormányzat most felújítaná az utat, de annak egy szakasza állami tulajdon, és azt csak a közútkezelő építheti újjá. Ez a tábla fogadja Dunaszent Miklós határában az autósokat. Már 2 hónapja lezárták az utat a falu felé, mégis sokan haladnak erre. Ez nem csoda, a Tatához közeli településre most csak a Dunaparti Neszmély felől lehet hivatalosan bejutni. 20 novemberben a meginduló partfal több házat is magával sodort. Az út akkor annyira megsüllyedt, hogy le kellett zárni. A falu nemrég Viszmajor támogatást kért az államtól. A döntés megszületett a belügyminisztériumban, mert ugye Viszmajor pályázatot nyújtottunk be. A másik nagy gond, ami még tovább nehezíti a dolgot, hogy egyik része önkormányzati tulajdon, a másik pedig országos közút, és hát így egyben nem lehet kezelni a kettőt. Az út egyik felét most a falu a kapott támogatásból felújítaná, de megnyitni csak akkor lehet, ha az állami utat is újjá tudják építeni. A Magyar Közút szerint a tervek készen állnak, azokat azonban még egyeztetni kell. Várhatóan több 10 milliós kivitelezés az önkormányzattal közös finanszírozásban készülhet el. A költségmegosztást pontosítani csak a műszaki tartalom megismerése után lehet, amennyiben az útpénztári források gazdája közlekedésfejlesztési koordinációs központ biztosítja társaságunk számára a szükséges összeget. A polgármester azt mondja, ha a saját munkájuk befejezéséig nem készül el az állami útszakasz, akár naponta fognak levelet írni a közútkezelőnek, hogy felhívják a figyelmüket az út állapotára.